Sziasztok! Sziasztok! Hát régebben volt már kamion a csatornán, ugye az utolsó az a Thor volt. Azt a videót szerettétek nagyon, úgyhogy remélem, hogy ezt is fogjátok. Most itt van előttünk egy Moltking-es Scania kamion, Igen, ami... hát nem licenszel, de ugye De ez... SCA Truckhead, ugye, és ugye, aki ért egy kicsit a kamionokhoz, az ránéz az elejére, és azonnal meglátja, úgyhogy... Igen. Csabinak a készlete, ugyanis ez volt neki a... Karjai. Igen. Ezt kaptam a feleségemtől karácsonyi ajándékra. Ráérzett, igen, tehát ezt betalált, akkor pont akkor alakítgattad át a Forma 1-es autókat is kamionokká. Igen, és ez így valahogy véletlen egybeesés volt, úgyhogy... Mint mondtam, Moltking-es készlet. Igen. Moltking gyártmány, ez egy újabb is talán, vagy nem tudom, erre most nem veszek mérget. 205. Majd de az... lehet, hogy majd csalok és majd beírom. Minden esetre ez egy egészen... Ebben voltak egyedi elemek még? Vagy nem? Mert abból el lehet különíteni. Voltak. Akkor ez egy, még hogyha nem is a készlet új, de maga a kiadás, akkor az már valószínűleg egy újabb verzió. Voltak, igen. Úgyhogy hát át is adom a szót, mert ha már nem most építetted, hanem már vagy hát ez karácsony után azonnal, egy-két-három hete, attól függetlenül azért vannak benne funkciók, meg érdekességek, és mint látjátok a kezébe, igen. A távirányítót. Lelőttem az elsőt. Igen, hát ez motorizált. Mi más is lenne. Bizony. Nem tudom, merről szeretnéd kezdeni a bemutatást? Az elejéről kezdjük, ugye 2000 pár száz darabos, ugye igen, a készlet, hogyha az alját nézzük, ugye van benne egy pár kis motorka, 3, ugye? Ha jól nézek, 3 motor. 3, egy igen. nagy, meg két. Igen, az egyik, meg ott az aksi. Az egyik ugye a meghajtás, tehát maga a motor, mármint hogy az előre-hátra menetért felel. Itt elől a szervomotor a kormányzásért, illetve van egy MS motor, az pedig hát majd meglátjátok, két tök jó kis funkcióért fog felelni. Ahogy Zoli mondta, vannak benne egyedi alkatrészek, ugye technikelemek leginkább, ugye, ez ugye alapvetően technikkészlet, vagy technik elemekből építkezik, nagyon minimális a system benne. Hát a fülke. Hát igen, a fülkén belül vannak. De amúgy nem sok tényleg, igen. Hogy ránézek. Amúgy az, hogy Scania, aki ismeri a kamionokat, az már ebből a grafikából lejön, tehát ez a tipikus, igen, ez a Scania motívum. Az eleje is amúgy totál vágó, tehát ugye M-King, ugye ott van a Moltking, meg a rendszámtábla is, de amúgy totál látszik, hogy ez egy Scania alap, nem baj, amúgy nagyon jó. Hát a fülkével. Igazából a fülke az egész jól kidolgozott, az ajtók nyithatók. Ugye? Az, hogy hány fázis meg ilyesmi, arra már nem emlékszek, tehát most ebben nem nagyon akarnék belemenni, nem egy olyan részletes bemutató lesz ez most. Hát, ugye ez most nem partnerkészlet, csak ugyanúgy, mint ahogy az Excavator-t is andó, meg a Mobildarut, ezt is azért szerettük volna bemutatni. Ugye van itt az ajtó, az nyitható, az ülések amúgy tök jól meg vannak csinálva, ez a barna szín, ugye ezt a bőrhatást imitálná, még az ágy is megvan benne, tehát maga ugye ezekben a kamionokban ugye ugye bent alszanak a hálórész, ugye itt meg van csinálva a két ülés mögött az ágyrész is, nagyon király. Kormányzás, ugye hát nyilván a kormányzás így sincs bekötve a kormány, de ugye van egy kormánykerekünk, ami amúgy, mint a rendes kamionokban változtatható a dőlésszöge a kormánynak, nagyon kis apróság amúgy, de szerintem tök jó dolog. Belül igazából más nincs, tehát nem nagyon van, stb. Hát egy-két hinge-elem, vagy slope-elemmel van megoldva, és annyi igazából. Itt talán azt hiszem, hogy összeépítésnél volt egy kis félrenézésem, és itt két ilyen, ezt a szárnyelem, ami itt a légbömlőknél van, azt felcseréltem, és akkor szét kellett bontsam, de semmi vészes nem volt. Elején ugye a lámpák vannak imitálva, ezek nem világítanak. Sajnos, vagy nem sajnos. Egészen hozzászoktunk már de igen. a ledes készletekhez. Igen. Jól néz ki az eleje, és jók a sárvédők. Jó, tök jó meg van csinálva a sárvédő is, igen. Nekem valahogy nagyon annyira tényleg, hogy ránéz, annyira úgy megvan az összkép, tehát maga ez a tényleg, hogy a kamion, alapvetően szeretem a kamionokat is, és ugye annyira megvan, fent itt például a két kürt, meg van csinálva, akkor ez a hálófülke, ugye ez a Scania-nál a Topline széria, ugye úgy mondják, az a magasabb fülke, ugye ezekből van olyan verzió, ami ilyen magasított a fülke rész, ugye ez azért van itt megemelve, ugye az a légellenállás véget is, meg ugye, hogy magasabb a fülke is belülről. Itt hátul nem nagyon van kidolgozva ez a rész, bár szerintem az felesleges is lenne, mármint hogy ilyen csövek, meg ilyesmi
Ugye nem tudom, hogy ehhez készült-e pót. Hát még egyelőre. Viszont ugye van a Scania-nak, vagy a Moltkének olyan másik, azt hiszem a Volvo FH16-os, a piros Volvo, ahhoz például van már gyárilag ha jól tudom, kettő ilyen nagyobb piros kamionjuk is van, ami az mindkettőz van már külön-külön pót. Én azt gyanítom, mivel maga, ehhez nincs még, de én azt gyanítom, hogy mivel megvan neki itt a mechanika hátul, hogy itt zsámoly, hát ugye itt ugye a király szeg, vagy királycsap, vagy minek is mondják ezt pontosan, ugye az van itt, ugye ezen a zsámolyon, ugye ül, és ugye itt van egy mechanika elrejtve, ezt abszolút, tehát ezt csak kézzel így lehet forgatni, és akkor rázár, mint ahogy a kamionoknál is rácsukódna, ugye amikor rátolatnak. A srárvédőívek is amúgy tök jól meg vannak csinálva, szerintem amúgy nagyon jó, hogy nem egy nagy elemből lett az egész odarakva, hanem hogy így meg van törve egy kicsit több elemmel a mintázata. Ja, kicsit kiemelem már nektek, hogy lássátok ezt a részt is, meg a hátulját is, ami szintén nincs túl külázva. Itt van maga ez a mechanika, ami ezt a záró mechanikát vezérli, meg a világítás van igazából. Igen, a két hátsó kerék, ami nem véletlenül áll más pozícióban. Igen, tehát ez nem éri az asztalt, igen, azt látjátok. Ne aggódjatok, azt mindjárt meglátjátok. Ami még nekem nagyon-nagyon tetszik, és tök jó, tök ötletesen lett amúgy szerintem megcsinálva, hogy az akkumulátor, az akkumulátor az maga itt a tank fedél alá van elrejtve, szóval kicsit úgy próbáltak odafigyelni az ilyen részletekre. Könnyen hozzáférhető, tehát könnyen be tudod kapcsolni az aksit, ugye, és ugye amikor lecsukod, akkor úgy van egy kis ilyen óvatos kis kattanás, és akkor úgy tudod lezárni. Szóval itt van egy ilyen piros keresztpin, és az tartja a helyén. Szóval ez is nekem tökre tetszik. Itt van még ugye a tankfedél, egy kis narancssárga elem, ami imitálja. Összességében amúgy azt hiszem talán, nem tudom pontosan 12 fázis, vagy ilyesmi, de három estén ment rá, hogy összeépítsem. Nagyon tetszik, nagyon jó, nagyon stabil. Jó a mérete. Hát, ez csak technikai. Erről nem igen múlik semmi. A fülke nem véletlen mozog, ne aggódjatok. Nincsenek úgy karosszériálemek ráépítve, amik úgy elmozdulhatnak, lekorhatnak. Ezek az anyagminőség az ugye kiváló, nem volt gond ezzel. Itt volt viszont, volt, itt most pont ide nézek, és ez is egyedi elem. Ez a nagy. És ugye azt ez a szárnyaknak szokták használni, ez a kasznélem. Na, azt mondjuk azt kopácsolni kell. Tehát ott az de az is kettőből van? Igen, az kettőből. Ja, látom, az is kettőből van itt, igen. Itt is ugye a formavédettség gondolom még dolgozik. Az egy picit passzosabb volt, de ennyi az egész készletben. Tehát a pinek azok ugye nagyon smoothan megy mindegyik helyére, nem rojtolódik le az ujjad, mire összeépíted, nem lesz bőrkeményedés az ujjadon. Úgyhogy, na de akkor a sok duma helyett, akkor lássuk, hogy is működik. Ugye, hát igazából ugyanaz az alap, ugye ugyanaz a 4 csatornás van benne, mint az Excavatorben. Itt ugye... csak mivel kevesebb motor van rákötve, igen, így elég egy hozzá. Ez a két kis pin, ezt csak én tettem rá, hogy itt hordozható legyen. Bekapcsoltuk, ugye, és akkor ugyanúgy a kapcsolón felkapcsoljuk, azonnal csatlakozik is Bluetooth-on keresztül, és akkor van benne egy ilyen funkció, hogy előre és hátra megy, ugye? Képest egész korrekt a sebesség. Igen, a megugrása hirtelen az elején az magasabb. Elvileg ehhez is van ugye applikáció, még nem bohózkodtam vele. Ugye akkor tudja ezt a sztorit, és akkor tud kanyarodni. Új. Ez kimértem, igen. Nehogy egyszer megugorjon úgy. Hát, mert fordítva van bekötve azért. Igen. Visszafordítjuk. A biztonság kedvéért. Igen, nehogy aztán itt lesz valami oknál fogva a gyári útmutató nem teljesen egyértelmű számomra, hogy miért, de azt kérte, hogy a B csatornát tegyem az előre-hátra, ami amúgy jobbra-balra lenne, és a C csatornára a kormányzásra jobbra-balra. Tehát most megint olyan dolog, hogy ezt át tudjátok állítani. Ja, persze, ez amúgy igazából, úgy kell rákötni. Ez igazából annyiba telik, hogy innen lepattintom az egyik csatlakozót át a másikra, tehát a csatornákat felcserélem itt. Még egyelőre nem foglalkoztam vele, összeépítettem úgy, ahogy az útmutató kérte, ha akkor figyeltem volna erre, akkor is megcsináltam volna. És akkor itt a másik oldalt, ugye ez a két funkció előre-hátra, egyik motor, ugye maga az irányítás, ugye az a másik motor, a szervomotor, és akkor van itt oldalt hátul egy kapcsoló, amivel 2 funkciót lehet változtatni, és az egyik funkció az ez lesz,
amiért mondtam, hogy ne aggódjatok, nem véletlen van más pozícióban a hátsó kerék. Igen. Ugye ezt a bogis kereket fel tudja emelni. Van egy ilyen funkciója neki. Ez szerintem ez nagyon hű amúgy, mert ez ugye az igazi kamionoknál is így működik, hogy terheléstől függően, ugye, hogyha nincsen megrakva, akkor a üzemanyagfogyasztás, meg a gumikopás, meg mindennek a csökkentés érdekében a hátsó bogis kereket azt felemelik. És akkor így ugye le tudja tenni, és hogyha itt ez egy ilyen, hát ez olyan alkatrész, ja igen, itt volt az első, most így megállok egy picit, és akkor részletezem. Itt hátul van ez a sebességváltó mechanika-szerű, igen. amit a sebességváltó szoktak alkalmazni, ezzel lehet váltani az MS motor 2 funkciója között. Gyanús volt nekem, mikor összeraktam már, hogy valami nem mozog, de mondom, majd biztosan ki fog alakulni, és majd akkor fog. De amikor már nagyon a vége fele jártam a dolognak, mármint ugye az alváz összeépítésének és a motor beépítésének, akkor tudatosult bennem, hogy ezt itt eltam, ugyanis aki épített már össze bármilyen ilyen sebességváltós technikkészletet, az tudja, hogy vannak ezek a piros fogaskerekek, amik egy ilyen, azt hiszem 3 hosszú tengelyre ülnek rá, és a közepére megy rá erre a 3 hosszú tengelyre, ez a szürke, maga a sebességváltó. És ugye nem mindegy, hogy azt a piros fogaskereket hogy teszed be, mert az egyik oldalra barázdált. Nem ugyanolyan a két oldala, igen. Az egyik oldalra ugye mélyített, és abba kattam be ez a szürke, ilyen hordószerű, ugye maga ez a sebességváltó, nem tudom mi a rendes neve, alkatrész, ugye, abba kattam bele, és akkor forgatja azt a részt, amikor pedig a másik oldalra kattam be, akkor ugye pedig a másik oldalt, a másik fogaskerék forog, a 1-es, 2-es, 3-as, 4-es fokozat, tök mindegy, hogy van felépítve, de ugye ez a lényege. És gyanús volt nekem, hogy semmit nem csinál. Sem nem mozog, mondom, gondoltam, hogy majd biztos még lesz oda fogaskerék, és hát már az egész alváz össze volt rakva, amikor tudatosult bennem, hogy ezt nem kicsit nagyon. Úgyhogy szedhettem szét az egészet darabokra. Szerencsére hát félbe tudtam szedni, de az ott mondjuk még, ha Zoli segített volna, és még mellé 3 másik kéz, még akkor is mutatványos lett volna, ne kérdezzétek, hogy egy fél óra volt szétszedni, és azt a 2 fogaskereket megfordítani. Összeraktam, akkor örültem neki, hogy sikerült, és utána működött. Láss csodát, utána úgy működött, ahogy kellett, és akkor utána már működött ez a funkció is benne, amikor is fogaskerekes hajtáson keresztül egy mechanikus munkahengerrel megdönti a fülkét, mint az eredeti kamionoknál, szóval a valóság hűség ennél a kamionnál nagyon ott van, nagyon figyeltek, a fülke alatt van a motor, egy V6-os, nem vagyok benne teljesen biztos, hogy a Scaniának van V6-osa, de lehet, hogy van. Azt tudom, hogy V8-asa és sor 6-osa van. Lehet, hogy V6-os nincs. Hát ez így fért bele. Viszont ez igen. Viszont ugye ez menet közben ugye a dugattyúk mozognak, be van kötve, tehát ahogy megy az autó, ugye a dugattyúk ugye mozognak, vagy a kamion, és még elől ugye a léghűtőnek a ventilátora is ott van a motor tengelyre rákötve, és forog. És látjátok, hogy nem esik le. Ja igen, nem esik le a fülke, tehát még így stabilan sem. ül. Igen. Így. Annyira kell figyelni, hogy amikor a munkahenger, a mechanikus munkahenger kiért a végére, akkor nincsen végállás kapcsoló, és sajnos ilyenkor az van, hogy kiugrik, az túlzás, mondjuk úgy, hogy egy kicsit kimozdul a fogaskerék, nem indul el, ilyenkor annyit csinálom csak, hogy üres állásba is vissza, és utána meg már szépen be is. Teljesen korrekt sebességgel csinálja. Igen. Ezt is, és szépen visszaül a helyére. Szépen visszaül, lezárjuk. Üres. Kész. Üresbe, és utána és kész. A kis kamionunk. Nekem nagyon tetszik. Én nagyon meg vagyok vele elégedve. Hozza a mondjuk úgy elvártat. Igen. Nyilván az ember nem... Már csúnya ilyet mondani, igen, de... Igen, ajándékba kaptam, úgyhogy tehát nincsen ilyen, hogy ez elvár. Hanem ugye az, amit az ember úgy elképzel egy ilyen szettől, ugyanaz a színvonal, mint az Excavator volt, abszolút tökéletes. Én nekem nagyon tetszik, én nagyon szeretem a kamionokat amúgy is. Szerintem egy tök jó szett. A feleségemtől megkaptam, hogy hát, ha ennyire alatt kész voltam vele, akkor legközelebb vesz nekem egy 10 000 darabosat, hogy azzal tovább el legyek. Mondtam, hogy oké, rendben, én benne vagyok. Meg is van rá a kiszemeltem.
lehet, hogy egyszer az is jönni fog. Igen, bizony. Lehet, hogy egyszer az is jönni fog. Abban majdnem 20 motorról. Hát abban 19 motor pihen. Igen, és az nem biztos, hogy elférne itt az asztalmas az Olinál, úgyhogy az... Majd meglátjuk, hogy lesz. Viszont most egyelőre ezzel tökéletesen elégedett vagyok, én nekem ez nagyon tetszett. Nagyon, nagyon jó kis szett. Épp annyi motorizáció van benne, amennyi kell. Ebben nem is kell több. Ebben nem kell több. Az alapfunkciók, meg amit egy kamion tud, azt így. Mivel ez maga csak egy vontató, tehát igen. Ez egy traktorhead, ugye úgymond semmi extra, tehát ezen kívül extra nem szükséges bele. Teljesen okés. Köszönjük Dórinak. Köszönjük Dórinak. Hogy bemutathattuk. Igen. Így van. Ezt a készletet. Tök jó. Köszi, baby. Írjátok meg ti is kommentben, hogy nektek hogy tetszik, hogy tetszenek ezek a készletek. Raktatok ezt már kamiont, motorizált kamiont, és lehet ezt még tovább fokozni, úgyhogy várjuk a kommenteket, feliratkozást és a lájkokat, ahogy szoktuk, valamint a hype-ot, mert most már többen jeleztétek, hogy megjelent a videóknál ez a hype funkció. Igen, már amúgy én is láttam és meg már egyébként érkezett is többször. Igen. Elméletileg ez arra jó, hogy ha minél több pontot kapunk a hype-on keresztül, akkor feljebb sorolja az ajánlásokba a videót. Úgyhogy toljátok, légy szíves, mert ezzel sokat segítetek nekünk. Úgyhogy várjuk a véleményeket. Köszönöm, hogy elhoztad, Csabi. Hát igazán is, hogy örülök, hogy... Már láttam korábban a funkciókat, de azért mindig jó megnézni. Hát, fotó is volt, de igen, egy kis videó pluszba azért az mindig igen, jó. Azért más, hogyha mozgásban látja az ember, mert egy kis magyarázatot is kap hozzá. Úgyhogy jöttek a kommentek. A videó leírásában azért egyébként teszek egy linket róla, vagy egy leírást pontosabban, hogy lássátok ti is, vagy hogy lehet beszerezni, de hogyha esetleg valakinek tetszik, akkor ne átadjatok írni nekem, és akkor berendeljük, mert természetesen én is el tudom intézni, és egyébként egész korrekt áram van, amit most nem fogok megmondani. Igen, úgyhogy ennyi volt ez a bemutató mára. Köszi szépen! Örülök, hogy elhozhattam. Igen, nektek további szép napot! További szép napot! Sziasztok! Sziasztok!